Sziasztok! Megnézzük, hogy az exekkel a valaha szeretett kedvessel mi a helyzet. Most rengeteget küzdöttem, hogy most milyen alap lenne jó, meg fényekkel, meg minden. Nem tudtam jobbat kitalálni, de remélhetőleg ezzel látszani fog jobban a kártya is, meg hogy mi van rajta. És lássunk is akkor neki, hogy mi van ezzel a régi kedvessel, akit talán még most is a szívetekben őriztek, és talán még mindig érdeklődik, vagy ti érdeklődtök iránta. Megnézzük, akkor azt kérdezzük, hogy mi az ő jelenlegi helyzete, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről. Erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről. Mi az ő jelenlegi helyzete? Mit lehet tudni? Úgy tűnik, hogy ő nagyon magába zárkózott. Ajaj, az ott most nem látszik. Akkor így. Talán így jobb lesz. Szóval ő nagyon magába zárkózott, és így. Bocsánat, még szoknom kell, hogy hogyan lesz jó, meg hova rakjam. Mert mostan nincsenek még meg a támpontjaim, hogy hova, mihez igazítsam. Szóval, hogy tényleg befelé figyel, és úgy látszik, hogy ott, ahol ő lakik, vagy amit ő az otthonának tekint jelenleg, ott ő nagyon kitart, ott ő nagyon, hát úgy mondom, hogy oda be van betonozódva. Nem is tudom, hogy miért, amikor pedig egyébként meg úgy látom, hogy valahova elvágyódik. Bízik a szerencsében, hogy lesz valamilyen találkozás, lesz valami váratlan jó dolog az életében, amire ő számít, és ez nagyon ellentmondásban van azzal, hogy ő viszont ott, ahol van, ott viszont nagyon kitart. De lehet, hogy csak éppen azért van ez az ellentmondás, mert ő benne is ilyen ellentmondás van, hogy nem tudja, hogy mit akar, hogy nem tudja, hogy maradjon vagy menjen, vagy melyiknek örülne jobban, hogyha mehetne vagy maradhatna, vagy azt szeretné, hogy ő maradhasson ott, de azért az élet tegye már oda neki a tálcán az ajándékot, ezt a találkozást, amire így vágyik. De megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a hűségről? Miért van itt a hűség? Mi ez a kitartás? Mi ez az elköteleződés itt az ő jelenlegi helyzetében? Úgy tűnik, hogy vannak olyan akadályok, amelyek vagy a munkájával kifolyólag vannak ezek az akadályok, vagy pedig egy korábbi korábbi szerződésnek a következményeként ő most ott van, ahol. És most valahogy az jön nekem, hogy a becsület miatt ő úgy gondolja, hogy neki ott ki kell tartania. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a látogatás, erről mit tudhatunk meg? Ez a látogatás. Olyan, mint hogyha abban az esetben, hogyha ti együtt voltatok és elváltatok, akkor lehetséges, hogy a ti válásotokra gondol, vagy hát szakításotokra,
amelyekkel kapcsolatosan az volt a korábbi elképzelése, hogy nem volt igaz, hogy nem volt ott minden tiszta, és nem volt ott minden rendben, nem voltatok őszinték egymáshoz, vagy legalábbis ő ezzel ringatja, vagy ebben ringatja magát, vagy pedig lehetséges, hogy a találkozásnak, amire ő most vágyik, vagy amire ő most vár, annak egy vállása gátja. Egy olyan kapcsolatnak a megszüntetése, és akkor itt nem feltétlenül csak párkapcsolatra gondolni, ez ha munkát jelent, akkor, mert ugye itt mondtam, hogy itt például lehet, hogy munka akadályozza, és lehet, hogy egy olyan munkát kellene neki itt feladnia, ami ezt a szakadályt képezi, és itt is ezt is jelentheti, így a házasság lapja munkaviszonylatában ilyet is jelent. Szóval, hogy akár az is lehetséges, hogy valamilyen munka, vagy egy mostani szerződés az, ami akadályként ott van a találkozás előtt, amit ő viszont nagyon szeretne, hogy megtörténjen. Na, de akkor megnézzük, hogy egyébként mi körül járnak a gondolatai, mi az, amire ő mostanában gondol. Ez a régen szeretett kedves. Megnézzük. Bocsánat. Kicsit állítottam a kamerán, hát ha így jobb lesz. A korábbi időszakban is elég nehezen sikerült eltalálnom, hogy mikor, hogyan lenne jó, de ennek is majd eljön az a végleges állapota, amikor már én is jól érzem magam, meg a kamera is. De most például arra vagyunk kíváncsiak, hogy ez az ex, aki régen a szívetekben volt, ő mit gondol, mi jár most a fejében, mi az, amin agyal, mi jár ennek a szeretett személynek, a régen szeretett személynek a fejében. Lássuk, mit tudhatunk meg, mi jár az ő fejében mostanában. Hát, sok minden, úgy tűnik, nagyon-nagyon sok minden, és azt majd mindjárt megnézzük, ami kirepült, hogy hogyan jön ez ide. Nagyon sokat gondol erre az ő hűségére. Ugye az előbb kijött, hogy ő ott, ahol most van, ott nagyon is oda van betonozva, és nagyon is úgy gondolja, hogy neki ott van dolga. Ugyanakkor itt megjelenik itt a távolság. Tehát megjelenik a gondolatai szintjén, hogy maradjon, vagy változtasson. Hűséges legyen, vagy adja fel korábbi elveit, vagy azt, ami őt oda köti, és induljon útnak. Ma is megnézzük, hogy mi esett ki. Hát a bosszúság, hát tökéletes. Tehát, hogy ez igen, amit most itt elmondtam, ez ezt támasztja alá, hogy nagyon-nagyon-nagyon sok küzdelem van benne. Ez a pénzlapja is ezt fokozóként van itt, hogy mit csináljon, hogy ő most hova, mit kezdjen magával. De akkor megnézzük azt, hogy hova menne, ha ő indulna. Az utazásra kérnék szépen, hogy hova indulna ő, hogyha indulna. Hova indulna ez a szegény ember, igen. Hát azt reméli, hogy mehetne ő az ő kedveséhez. Nagyon szép válasz volt erre a kérdésre, a legszebb válasz, amit lejöhetett, de akkor megkérdezem most így ezt a hűségre, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan, miért van benne ez a nagyon nagy
hűség, ez az elköteleződés, mi az, ami őt ott fogva tartja, úgymond. És a katonatisztre is kérek. Bocsánat, csak így egy kicsit ellentmondásos még, és nem értem, illetve úgy nem értem, hogy nem értem az összefüggést, hogy mit jelenthet ez. Na, amikor itt ez munkával kapcsolatos, akkor a munkán keresztül tudna az ő kedveséhez menni, ez itt ezt jelenti, és ami ott fogva tartja, az egy olyan beteges érzés, egy olyan, hát szerintesen jó függőségszerű érzés, ami ott tartja. És olyan, mintha én most úgy érzékelem ezt, hogy ő tudja azt, hogy neki nem jó, de nem bír szabadulni. És akkor itt azokról a karmikus láncokról beszélnék, amit ma divatosan sajnos elcsépelt szóval a narcisztikusnak jelön, vagy használják, de ez a komolyan narcisztikus jelző. Tehát ez nem az, amit általában hétköznapokban mindenkit narcisztikus személynek nevezünk, ez egy valóban láncon tartott érzelmekkel leláncolt állapotot jelent. Nem tudom, mennyire ismeritek, vagy tudjátok hozni a tarónak az ördöglapját, ahol két ember oda van láncolva az ördög lábához. És ez olyan, ez az állapot, én nekem most az jön ebből, hogy ez egy ilyen állapot, hogy itt maga az ördög olyan, mintha csak egy közvetítő lenne ahhoz, hogy a másik személy, vagy a másik személy az ördög közvetítője, aki odaláncolja ezt a valaha szeretett személyeteket ahhoz a helyzethez, ahol jelenleg ő van. És emiatt teljesen érthető, hogyha ő rengeteget gondolkodik, és rengeteg bosszúsága is van magában, mert erre nem találja a megoldást. És akkor itt felvetődik bennem az a kérdés, hogy akkor ő neki nincs hite, mert erre az egyetlen megoldás a hit. Amikor az ember ugrik, vakon bele sötétbe a világba, és hagy mindent. De hát ehhez olyan mértékű bátorságra van szükség, amit nem biztos, hogy van. Illetve másképp is gondolják az emberek ezeket a dolgokat, és én ezt elfogadom. De megnézzük akkor most, hogy mit érez ő általában véve, hogy milyen érzései vannak. Azt látjuk, hogy a gondolatai mi körüljárnak, azt szeretném tudni, hogy milyen érzések vannak benne ebben a korábban szeretett személyben. Milyen érzések vannak benne. Milyen érzései vannak. Úgy látom, hogy ő saját magát is be akarja csapni az érzései tekintetében, mert azt gondolja, vagy azzal bíztatja magát, hogy ő milyen szerencsés, és egyébként pedig, hogy mert hogy jól telnek a hétköznapjai, az élete az viszonylag kielégítő, bár itt van a bíró, ami de nagyon érdekes, hogy itt is egy bizonytalanítólap, közte meg azok a lapok, hogy jaj, milyen minden szép és minden jó, vagy nem. De nem.
Szóval ezek de nem lapok. Tehát, hogy ezek meg akarja győzni magát róla, hogy szerintem azért, hogy kibírja egyáltalán ezt az egészet, és akkor lássuk azt, hogy mit jelent itt a bosszúság, mit tudhatunk meg róla, miért van itt, mit jelent, mi az, ami a de nem érzést benne és a bíróra is kérek. Hát a bírónál ugye az, hogy bizonytalan. Bizonytalan, de nem kicsit, hanem nagyon bizonytalan az ügyben, hogy ő tényleg akarná-e találkozni, tényleg akarná ezt a találkozót. Ugye az első sorban is kijött az, hogy kitartott, ahol van, és nagyon szeretné, hogy a szerencse úgy hozná, hogy ő ezt a találkozót összehozná. Ugyanakkor pedig itt azt is mutatják a lapok a hamisságra, hogy kijött, hogy ott van egy ilyen, ott megint azok az érzések, ami akarattal akarom érezni azt az érzést, hogy itt minden szép és jó, és jól alakulnak a dolgok. Hogy itten mély lelki szerelem van, mély lelki kötődés van abban a kapcsolatban, vagy egy kapcsolatban, hát nem tudom, hogy melyik kapcsolatra vonatkozik, de hogy egy kapcsolathoz, egy valakihez, vagy munkához, ahhoz egy mélyen el vagyok köteleződve, de mégis ott van a hamisság, hogy biztos, hogy ez így van. Szóval nem vagyok benne biztos, hogy ő valóban így gondolja, hanem inkább csak ezt így magát nyugtatja ezekkel az érzésekkel. Na, akkor megnézzük, hogy veled kapcsolatosan vannak-e ezek a vágyai, vagy esetleg kivel, mással, vagy hogyan vannak itt az ő vágyai. Megnézzük, hogy mit gondol ez a régen szeretett személyed rólad, a nézőről. Tehát arra vagyunk kíváncsiak, hogy ez a személy mit gondol a nézőről. Mit gondol a nézőről ez a személy? Mit tudhatunk meg erről? Mit gondol a nézőről ez a személy? Mit gondol a nézőről ez a személy? Mit gondol? Megkérdőjelezi magában azt, hogy tényleg olyan volt-e a múlt, amilyen. Megkérdőjelezi azt, hogy ami jó volt, az tényleg jó volt-e, vagy inkább csak ő gondolta annak. Néha úgy érezheti, hogy túl idealizálja a kettőtök kapcsolatát, máskor meg azt gondolja, hogy egy újrakezdés veled az nem biztos, hogy jó lenne, bár a végére az jött ki, hogy neki valami hiányérzete van így nélküled. De akkor most először erre kérdezzünk rá, hogy mit jelent itt ez a veszteség, mi ez a hiányérzet veled kapcsolatosan, mi ez a hiányérzet? Mi ez a hiányérzet veled kapcsolatosan? Ó, hát akkor itt most biztosan azoknak szól, akik között azért voltak mély lelki beszélgetések, és volt mély kapcsolódás, inkább nem is a beszélgetés, hanem a mély lelki kapcsolódás megvolt, és ez az, amitől nagyon hiányol.
És akkor megkérdezzük azt, hogy mi ez a betegség itt a gyermek előtt, hogy miért van itt ez a betegség a gyermek előtt. Mi az, ami itten nem működik? Hát igen, szóval mivel ő bezárta magát, és az újrakezdésnek hát eléggé nem tesz jót az, hogyha ő nem nyitott, hanem visszavonult, és, és zárkózottá vált. És lehetséges, hogy azt gondolja, hogy te is bezárkóztál előle, és nem biztos, hogy szívesen fogadnád, hogyha ő közeledne, vagy ő nyitna feléd. És ha megkérdezzük a hamisságot, hogy mit lehet itt tudni a hamisságról, mi az a hamisság? Mi az a hamisság itt? Mit lehet róla tudni? Hát megint ide jött ki a hűség. Tehát, hogy ez amit az előbb is volt a gondolataiban, hogy nem igazi ez a hűség. Ez ilyen látszatkitartás, látszathűség, de az is lehet, hogy azt látja be, hogy kettőtök között tulajdonképpen látszat problémák voltak. És azért van irányodva ez a hűség, illetve azt is jelentheti még ez a sor itt, hogy a sorsnak az akadályai, azok még most is megvannak. Azok az akadályok, ami miatt esetleg ti szétmentetek, hogy azok még most is fennállnak, és emiatt is lehet az, hogy ő még mindig bezárkózva van, meg esetleg te is bezárkózva vagy, függetlenül attól, hogy mennyire hiányzik a ti lelki kapcsolatotok, vagy mennyire érzitek még egymást, ezek az akadályok még mindig megvannak, kitartanak, és talán úgy tudja elviselni ennek a hiányát, hogy azt mondja, hogy nem is volt olyan szép ez a múlt. Vagy nem is volt ez olyan nagy ajándék, ami volt köztetek. És ezt mondhatja magának, mondhatja másfelé is, nem biztos, hogy ugyanazt gondolja, mint amit mond, mert itt mást mutatnak a lapok veled kapcsolatosan, de akkor megkérdezzük, hogy veled kapcsolatosan milyen érzései vannak, miket érez alapvetően, milyen érzése van veled kapcsolatosan. Tehát ennek a valaha szeretett kedvesnek a nézők felé milyen érzései vannak, ez a kérdés. Tehát ez a személy hogyan érez a néző iránt, ezt kérdeznénk most, hogyan érez ő a néző iránt. Úgy tűnik, hogy veled szeretne találkozni. Veled szeretnek találkozni, de tulajdonképpen azok a körülmények, ahogyan ő most él, azok ennek hát eléggé útjába állnak ennek a találkozási lehetőségnek, mindennek, ami ehhez kapcsolódik, és abban sem biztos, hogyha találkoznátok, akkor meg lenne köztetek még az a fesztelenség, ahogy régen egymással tudtatok lenni, tehát ő most abban is bizonytalan. Vagy pedig még ami lehetséges az, hogy csak titokban lehetne ilyen felszínes találkozás köztetek, és erre gondol, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a tolvaj. Tudunk meg róla valamit bővebben? Tudunk-e meg róla valamit a tolvajról? Hát, azt, hogy nagyon szeretne beszélni erről, azt látom, és még a betegségre is kérek.
attól fél, hogy kevés esélye van annak, hogy a sós besegít ebbe a találkozásba, vagy ennek a jelenlegi körülménynek a megváltozásába, kevés esélyt lát rá. És akkor még a találkozásra, a látogatásra is kérek, hogy mit tudhatunk meg itt a veled kapcsolatos érzéseinél. Lehetséges, hogy van valaki, aki folyamatosan egy személy a környezetében, vagy a te környezetedben, aki folyamatosan akadályban, vagy útban van, akadályt képez, útban van a kettőtök találkozásának, és ez is van. De mivel ezek nem érzésekről szólnak, ezért most megkérdezem azt, hogy milyen rejtett érzései vannak veled kapcsolatban. Nem szoktam ezt kérdezni, de most arra vagyok kíváncsi, hogy ez a személy valójában legmélyen, amit magának sem val be, mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak ennek a személynek, ennek az exnek a néző iránt, milyen érzései vannak, be nem vallott érzései, amit magának sem ismer el, milyen érzései vannak a néző iránt, milyen érzések vannak benne a néző iránt. Hát, úgy tűnik féltékeny. Azt gondolom, hogy ő benne féltékenység van veled kapcsolatosan, még akkor is, hogyha külön váltatok, és akkor is, itt lehet, hogy te voltál az, aki azt mondtad, hogy legyen vége, vagy hogy legyen köztetek távolság, mégis féltékenység van benne, veled kapcsolatosan, de akkor még kérnék szépen erre a féltékenységre, hogy erről mit tudhatunk meg, miért, vagy milyen félelmek, vagy miért van itt féltékenység benne veled kapcsolatban. Hát azért, mert az érzéseit valójában azzal palástolja, hogy befelé fordul, és nem hajlandó, nem a szívébe néz, hanem csak úgy befelé maga elé. Így próbálom érzékeltetni, hogy így bámul maga elé, és nem meri magának sem azokat az érzéseket bevallani, amit esetleg irántad érez. És akkor itt az utazásra is kérnék szépen, hogy mit érez ez az ember veled kapcsolatban. Nagyon szeretne veled beszélni, és nagyon reméli is, hogy tudtok majd beszélni. A katonatisztre is kérek. És abban bízik, hogy a sors majd segít. És még egyet. És a sors majd segít, és lehetőség lesz a találkozásra. Tehát itt megint oda lyukadunk ki, hogy veled szeretne találkozni, és de itt azért az jó, hogy végre itt valami érzelem, a remény, tehát valami olyan dolgok jöttek ki, amik már a valódi érzéseiről egy picike információt adtak. Nem túl sokat, de azért valamennyit. Na, akkor megnézzük, hogy a következő 1-2 hétben számíthatsz-e valamire tőle, fog-e hozzád közeledni, hívni, telefonálni, lesz ebből a vagy találkozásból valami. Szóval a következő 1-2 hétben, akkor az a kérdésünk, hogy a következő 1-2 hétben ez az ex a néző felé
mit fog tenni, hogyan fog hozzá közeledni, viszonyulni, mire számíthat a néző tőle. Elképzelhető, hogy valamiféle kommunikáció lesz köztetek, mert talán így Isten időzítés, tehát talán egy olyan pillanat következik, vagy egy olyan idő, amikor a sorsotokkal, vagy a sorsotoknak a tovább lendítése, a sorskeréknek a tovább billentéséhez mondjuk szükséges az, hogy ti beszéljetek egymással. Lehetséges, hogy néhányatok arról fog beszélni, hogy milyen nagyon szeretnétek, vagy szeretné ő a kettőtöknek a kapcsolatát, a hosszú távú kapcsolatát. Más esetekben pedig arról beszélne, hogy az ő jelenlegi helyzetében, ugye amit az elején is jött, hogy ő mennyire oda van kötve, és hogy ő onnan miért nem tud megszabadulni. A pénz miatt, a család miatt, a gondolatok miatt, a hűség miatt, az elköteleződés miatt. Ez mindenhol más lehet, de itt lehet az is, mint mondtam, hogy a család, tehát hogy olyan körülmények vannak, hogy ő nem tud eljönni, vagy elszakadni. Jó. Még akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről az üzenetről, tehát hogy lesz-e tényleges vagy beszélgetés, vagy csak fejben gondolja. Hát egyes esetekben összefuthattok, vagy hát ilyen érintőlegesen, tehát hogy ilyen nem egy hosszú, vagy nagy évű, hosszú időtartamú, csak egy ilyen rövidebb beszélgetésre, más esetekben pedig még arra sem nagyon van garancia, úgymond, de mindenképpen fejben az ott van az ő részéről, hogy szeretne, és akkor a házasságra is kérek, hogy mit jelenthet itt a házasság, még erről mit tudhatunk meg, esetleg. Az előbb már kijött az, hogy köztetek ilyen nagy lelki kapcsolódás volt, és ennek a hiányát mutathatja újra, csak pénzre is kérnék. Hát mert a család az megakadályozza, megint a találkozásnak a lehetetlenségéről van szó. Tehát amit mondtam az előbb, hogy lehet, hogy ő fejben rengeteget gondol rá, lehet, hogy ő szeretne, lehet, hogy ő tulajdonképpen szíve mélyén vágyik is rá, de nincs meg benne a kellő elszántság, nincs meg benne a kellő erő ahhoz, hogy ő lépéseket is tegyen, egyelőre csak az ábrándozás szintjén van, de tulajdonképpen, ha belegondolunk, hogy a Neptunusz még a halakban jár, és ez az időszak még eltart tavaszig, amikor viszont már átlép a Kosegybe, és akkor onnantól kezdve azok, amik a remények, álmokkal kapcsolatosak, akkor onnantól kezdve már nagyobb esély lesz arra, hogy azok tettek ki alakuljanak át.
mert hogy a kosjegye az egy ilyen, na menjünk, aztán csináljuk, majd aztán lesz valahogy. És akkor hát itt most ebben tudnám a biztatást, a reményt a kitartásotokra, akinek ez fontos, ezzel tudnám táplálni, hogy ott még lehet arra lehetőség, hogy itt ez konkrét cselekedetekben, addig viszont úgy tűnik, hogy csak a gondolatokban és az ábrándokban lesz jelen. Viszont, hogy ti itt voltatok, azt nagyon köszönöm. Köszönöm, hogy megnéztétek, köszönöm, hogyha megírjátok, hogy mit gondoltok, azt is, hogy jobban lesz a háttér, majd megpróbálom még javítani rajta, mert ez kicsit így macerás, mert hogyha a kamerát teszem, akkor nagyon fényes a felület is. Állandóan, ha a kezemet oda tettem, mert csináltam próbát is, és ha a kezemet már így kitettem, akkor már elkezdett villózni, és nem lehetett látni semmit, és menet közben le kellett állítani, meg próbálgattam, szóval mindenképpen örülök, hogy megírtátok eddig is, meg ha ezután is megírjátok, hogy mit gondoltok, és köszönöm, hogyha itt vagytok, és köszönöm a támogatásotokat is. Aki csatlakozni szeretne még, ha megváltoztatnám az életemhez, azok még bármikor megtehetik, és teszem ki a videót azt is, hogy én milyen segítséget tudok, vagy hát a mi ötletem, hogy hogyan lehet ezt jobban megvalósítani, érdemes megnézni, és akkor az alapján esetleg ti magatok is elkezdeni átalakítani a saját életeteket, mert ennek eljött az ideje, legalábbis az égi állások szerint úgy tűnik. Minden jót kívánok nektek, mindannyiótoknak, sziasztok!